Pécs már sok lángelmét adott az országnak, a világnak. Én ilyennek tartom Dittrich Ernőt is, aki nem kevesebbre vállalkozott a vállalkozása mellett, mint arra, hogy elárulja nekünk, hogy mi a klímaválság megoldásának 6 pontja. Dr. Dittrich Ernő vagyok, és utólag jöttem rá, hogy tulajdonképpen az egész életem egyetlen egy kérdés körül forgott. Ez a kérdés az úgy szól, hogy mi a megoldás a klímaváltozásra. Több mint 25 évet gondolkodtam ennek az egy kérdésnek a megoldásán, és amikor kitaláltam a komplex megoldásrendszert, akkor döbbentem csak rá utólag, hogy az egész életfeladatom tulajdonképpen ez. És akkor döntöttem, hogy akkor írok egy komplex könyvet, amiben minden benne van, és úgy írom le, hogy minden ember tudja, hogy van megoldás, és minden ember tudja, hogy ő maga, mint egy egyszerű átlagember, mit tud ezért tenni. És akkor először csináltam egy klímavédelmi tárgyat az egyetemen, a szabadon választható tárgyat. Az volt a hallgatók feladata, hogy keressenek olyan ellenérvet vagy keresztkérdést, ami igazolja, hogy a rendszer hibás, téves vagy rossz. És akkor 200 hallgató nem talált ilyen ellenérvet, akkor elküldtem általam tisztelt szakembereknek, akik véleményezték, és ők is azt mondták, hogy jó a rendszer. És a könyv az 6 programra épít, és a 6 programon belül 5 program az ilyen teljesen hétköznapi értelemben is vett racionális témákat taglal, mint a természet revitalizációja, vagy a település szerkezet átalakítása, a gazdaság átalakítása, a társadalom átalakítása, sorolhatnám. Viszont van egy program benne, amit úgy hívnak, hogy boldogságprogram, és a boldogságprogram teljesen racionálisan bizonyítja, hogy a klímaváltozás tulajdonképpen az emberi lélek problémáinak a manifestációja. És ez teljesen bombabiztosan be van bizonyítva a könyvben, mert ugye azt bizonyítom a könyvben, hogyha az emberiség emeli a lelki rezgés szintjét, ami ma már egy tudományosan bizonyítottan mérhető dolog, akkor az átlagos boldogság szintje nő, és a belső igényből emelkedik az ökotudatossága. Én a családom szintjén, a cégeim szintjén, az emberi kapcsolatom szintjén is igyekszem így élni, és azt gondolom, hogy mostanában már tudok is. Minden, ami ezekben a könyvekben van, az saját megtapasztalás, tehát a saját tapasztalataim bizonyítják, hogy működnek, tehát ez nem egy ilyen elméleti hókusz-pókusz, hanem gyakorlatban sok emberen tesztelt dolgokról van szó, amik nagyon jól működnek.